Sziasztok! Itt a Pergető Kisokos kövi részében egy szerintem igazán megosztó és érdekes témát hoztam el, ami már látszódik is itt a 2 boton végén, mégpedig a plastikcsaliknak a felkínálásához kötődik ez. Mint látható is, az egyik boton jigre van tűzve itt a plastik, a másikon pedig cseburaskára. És itt a másik téma pedig ez lenne, és ezen 2 felkínálás között maga a különbségnek a megvitatása, és hogy mire való, mikor való, melyik mire jó, melyik mikor jobb, és én melyiket mikor használom. Itt érdekes dolog ez, és ketté is kell vizekhez szedni, meg én ezt kicsit azt mondom, hogy ketté is kell időszakokhoz ezt szedni, mert az nagy általánosságban elmondható, hogy a nyári időszakban, például kősüllőzéskor a pattogósabb csalik, meg a pattogósabb, intenzívebb mozgású csalik és intenzívebb vezetési stílusok sokkal jobban működnek és fogósabbak, úgy általánosságban, és akkor bizony, ami a kezemben is van, ez a cseburaskás megoldás, az én tapasztalatom szerint jobb szokott lenni, és miért is? Mutatom is, hogy a miértjét és a mikéntjét. Ugye itt most egy sima alap 21 g-os csebufejem van, egy Power Loose Snap, egy PL3-as Grandmax fluorokarbon, és a másik oldalán a ceburaska ólomnak egy Mustad Cebu Squared horog. Bemutatom mindjárt ezt a horogot is külön, de itt elmondom, hogy ennek mi a jelentősége. Ugye a ceburaska ólomnak 2 oldala van. Az egyik oldalán ugye a pergető kapcsunkat rakjuk, a másik oldalára pedig amivel bejött a magyar piacra, az pedig az offset horog, az offset horgunkat, de manapság már egy pár éve most már trend Magyarországon is, meg külföldön is, hogy ugye ezt nem csak a jó akadás véget nem csak offset horoggal, hanem különböző ilyen jig horgokkal is lehet ezt alkalmazni. És amit itt már láttok is, ahogy be is mutatom, hogy bizony így ceburaska ólomra téve ez a nagy lukú horog, mert ugye specializáltan ez direkt erre van tervezve, és sokkal nagyobb alsó, lyukkal van ez ellátva, és ezáltal könnyedébben mozog itt nekünk a cseburaskánkon. És akkor ez föl-le, oldalra-balra tud imbolyogni ez a plastik csali, és nem csak azt a statikus mozgást kifejteni, amit ahogy így ezt megfogom, egy sima jigre tűzve meg tudna tenni ugye a műcsaling. Így ugye, ahogy húzzuk a csalit, egy ilyen oldalsó mozgást is tud ez bűvölni, ez a kis plastik innestől, hogy így van ez megtűzve, és hogyha floating kivitelű a csalink, akkor bizony itt még egy élethűbb prezentáció is végbe megy. Azt ugye hozzá kell tenni, hogy ugye 8-astól 2.0-ás verzióig vannak ilyen horgok, legalábbis az én tarsolyomban. Ahogy mutattam is, meg mondtam is, 2.0 Cebu Squared-től 8-as méretig vannak itt a Mustad sortimentben ezek a horgok. Ugye 2 fajta ilyen ceburaska horogról is beszélünk, ugye a Mustad sortimentben. Az egyik bizony a Cebu Squared, a második pedig a Cebu. Nagyobb méreteket próbálok itt kivenni mind a 2-ből, azok szerintem jobban fognak ugye látszani. Nekem a horgomon most ilyen squared típus van. Ennek ugye az a lényege, hogy a Cebu-val ellentétben a Cebu az egy sima forma, aki ezt a sima megszokott, úgymond ilyen U alakú horgot kedveli, és megszokta, neki ez egy jó alternatíva lehet.
de itt a squared változat, de megpróbálom így mutatni, egy kicsit beljebb tűzöm a plastikot, egy ilyen szögletes és másabb fokú kijövetellel van ellátva, ami így egy jobb akadást tud ezáltal prezentálni a víz alatt. Nekem az a meglátásom, hogy tényleg ez egy kicsit kősülőnél jobb akadást biztosított itt a nyáron. A hegye pedig brutál, mint ahogy az összes mustard horognak. Amit még hozzá teszek itt ehhez a szösszenethez, ugye beszélünk itt cseburaskás megoldásokról, viszont a mustardnak van egy jointed jig head nevezetű ultra drive horga is, amit már egy ízben egyszer nyáron bemutattam, de erről megéri váltani még egy pár szót. Ugye ez egy ilyen fura csepp alakú, hát ez nem is cseburaska ólom, hanem tényleg pergető nehezéknek hívnám már. Egy ilyen nagyon fura formája van neki, és itt tűzzük ugye be ennél a snapünket, és itt a másik oldalon egy ilyen érdekes, de levehető csavaros megoldással tudjuk cserélni a horgunkat, és akkor így a jó méretet elég könnyedén ki lehet cserélni, és nem kell kiakasztani a snapből, nem kell beakasztani a snapbe, meg kihúzni a cseburaskából, mint a másik verziónál, hanem itt a csavaros megoldásnak köszönhetően tényleg ez egy tök praktikus sztori. Viszont egy gátja van még, hogy ugye 10 g-ig elérhető ez a megoldás, és bizony, hogyha mélyebb vizetek van, akkor jelenleg még maradni kell ennél a cseburaskás dolognál, de annyi, hogy plusz fél perc idő rámegy erre, de hogyha ilyen kisebb horgokkal operáltok, meg kisebb horgokat választotok, akkor ez is egy nagyon érdekes kis sztori. Itt ez mutatom a csomit még egyszer, ez az Ultra Drive Jointed Jig Head csebukból, amiket még én használok. Tényleg abból is egy kettőt hoztam, meg kettőt mutatok. Van ez a fekete festett vizár csebu fej, ez tök mattan el tud ütni, és még ami ennek a típusa van, ez itt ez a fish head csebu, ez ugye tök jól fekszik az ajzaton. Én ezeket a formákat is kedvelem, akár itt az LNK-ból, vagy más márkákból is. És akkor áttérve a másik botomra, mutatom itt, ezen pedig már egy sima jigfej van. Ugye ahogy mondtam is, hogy a cseburaska horgos megoldás az egy intenzívebb mozgást tesz lehetővé, viszont benne van az a probléma is ebben az intenzív mozgásban, hogy túl is tud veretni a csali. Úgy képzeljétek el, hogy ez, ha egy brutál erős vízhozamunk van, vagy egy nagyon nagy áramlásunk, akkor ez nagyon erőteljesen így elkezd oldalra, balra, jobbra mozogni, és túlveret a csalink, ami ilyen akár Dunán, vagy nagyobb vizeken, dzsigezésnél, ez ugye kedvezőtlenül hat a halakra, és ugye akkor meg a nagyobb csalikhoz is kedvezőtlen ez, hogyha túlveret a farok, vagy a nagy vízben, de az megint egy másik adás lesz majd, hogy mitől tud túlveretni egy plastik, meg a plastik anyagáról is lehet még ódákat zengeni majd, de most ez teljesen más téma lesz, ugye a softabb anyag, meg a plasztiszol tartalmú, magasabb plasztiszol tartalmú plastik ugye könnyedébben túl tud veretni, de azt mondom, az tök más téma. Mert itt látjátok, egy elég nagy méretű plastik és egy nagy méretű jig van itt a másik boton végén és a másik kezemben. Miért is van ez így? Biztos lehetne találni 6-0-ás horgot is ebből, de ahogy mondtam is, egy csebun felkínálva ez bizony túlveretne. És
a túlveretés megakadályozása véget, meg hogy mondjam, ez egy statikusabb megoldás, ez a jigre tűzés, viszont a statikusabb prezentálás mellett ez megakadályozza valamilyen szinten a csaliknak a túlveretését, és itt a túlveretés meggátolása véget jók ezek a jigek, meg persze az egyszerűségük mellett is, ugye nem kell külön horoggal és ólommal időt tölteni. Rettentő sok méret, rettentő sok alternatíva van, ugye ez a pergető horgászoknál ez az alap, amit ugye, hát szerintem ez mindenkinél ez az alap, akivel elkezdi a pergetést, ugye egy twisterrel akár, vagy egy kisebb gumihallal, szóval megvan ennek az egyszerűsége, és megvan ennek a praktikuma is, mondom a praktikussága, az a túlveretés megakadályozása itt a csali felkínálásban, és téli időszakban bizony jobban működnek ezek a lassan imbolygó és nem túlverető plastik csalik, szóval a hidegebb vízben én inkább emiatt, ha engedi a pálya és nem akadóban kell horgászni, akkor inkább ezeket a sima jiges megoldásokat preferálom. Hogyha nyári időszak van és kell az intenzív mozgás, és arra reagál jobban a pattogós vezetésre a hal, akkor pedig itt a különböző horgokkal ellátott cseburoskás megoldásokat favorizálom. Nagyjából ebbe az adásban ennyit szántam, remélem valakinek ez is itt a pergető útvesztőben adott egy kis támpontot vagy pluszt, vagy akár itt a ultra drive-os megoldással egy kis ötletet. Próbáljátok ki mind a két módszert télen és nyáron is, hideg és meleg vízben, aztán ugye ti is tapasztaltok majd nagyon sokat, és akkor a saját vizeteken megpróbáljátok azt, hogy mi működik jobban, és ezzel lehet majd tapasztalni és több halat fogni. Na, köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk egy halas adásban már. Sziasztok! Furán jön, de meglátjuk. Nem mondok rá se, meg nem mondok rá se. Először is furán jött, rázta a fejét. Csak nagyon fura volt az elején. Ott meg úgy elmattult. Süci! Vagy balin? Süllő az? Az Isten áldja. Majdnem balinnak néztem. Csak addig jár a kórsó a kórsó. De így elmattult az egész. Nagyon fura volt. Nagyon fura volt, mert így bemattult. És utána elkezdte egy nagyon-nagyon furán rázni a fejét. A lényeg, hogy meg. Hú, de fura volt. De jó, Duci, fura. Teljed négykor van, meg azt nézek, hogy megette halva. Teljesen telibe. Na, fotó. Na, adj tele.